Nem is sejtették az ovisok kiskörén, hogy mekkora meglepetésben lesz részük aznap. A kedves bácsi, aki megjelent az ajtóban, nem más volt, mint Fási Ádám művész úr, aki a tavaly nyáron tett ígéretéhez hűen nem érkezett üres kézzel. A temérdek játéktól szinte roskadoztak az asztalok az óvlak óvoda és bölcsödében. A gyerekek megszeppenve ültek le a székekre a játékok mellé. Drága szíveim, fogadjátok nagy szeretettel ezt az adományt. Nagy tisztelettel átadom a vezetőhölgynek. Nagyon szépen köszönjük. Az ovisok kiskörén nagyon tisztelettudóak, kicsikoruk ellenére udvariasan köszönték meg az adományt. Emiatt Fási Ádám művész úr meghatódva egy kedves, ismerős dalt kezdett énekelni, amibe a boldog gyerekek is becsatlakoztak. Homokiné Váradi Adrien, az intézmény vezetője, hálás szívvel köszönte meg a játékokat. A település polgármestere ezt követően bejelentette, hogy a gyerekek köszönetképpen előadják azt a kis műsort, amivel nemrégiben egy helyi bálban is felléptek. Társaik türelmesen nézték végig a műsort, aztán végre elérkezett a várva várt pillanat, izgatottan kezdtek neki az ovisok a játékok birtokba vételéhez. Ez a kislány egy babát választott ki elsőként. Nagy örülök a babának. Királynő öltöztetek belőle. Fiúknak való játék is bőven akadt. Ez a kisfiú megmutatta, hogy mit talált magának. Egy katona, egy motormakőt, egy kopál. Művész úr fáradhatatlanul segített a játékok szétosztásában, majd meghatottan beszélt arról, hogy nem ez az első alkalom, hogy gyermekeket ajándékoz meg, és hogy milyen régóta szívügye az adományozás. Már több mint 30 éve feltettük az életünket arra, hogy a munkánk mellett, amikor gyümölcsöző, akkor támogassuk a gyermekeket. Célcsoportot támogatunk. Kisgyermekeket. Én is nagyon örültem, mikor kisgyermek voltam és ajándékot kaptam. És hát ezt az örömet akarjuk fokozni az évek hosszú során, hogy a gyermekek, aki nekünk egy nagy kincs, a jövőnk, hogy örömet és boldogságot adjunk a játékokon keresztül az életükbe. Magyar Csilla, a polgármester azt is megosztotta velünk, hogy mi volt a mostani adományozás előzménye. Nyáron volt egy nagy rendezvényünk, ugye a világszép, Magyarok Világszépe, és akkor Ádám megígérte, hogy vissza fog hozzánk jönni, és a gyermekeknek fog ajándékot adni. És pont most szombaton volt egy jótékonysági bálunk, és azt kértem, hogy ehhez közeli időpontban, még ezzel egy kicsit rátromfolva arra az eseményre, és annak az óvodát segítő szándékát még jobban megerősítve kapják meg a gyermekek a játékot, hiszen nagyon ügyesek, ők adták a produkciót, és aktívan részt vesznek a település életében, meg a közösségi életben, és azt gondolom, hogy ők is megérdemlik ezt a plusz ajándékot, amit most kaptak. Homokiné Váradi Adrián, az óvoda igazgatója elmondta, hogy amióta ő a vezető, nem volt még ilyen nagymértékű adományozás. Kiemelte, hogy a most kapott játékokat nagyon nagy örömmel fogadják, és nagy mértékben fogják tudni hasznosítani az óvodai nevelés során. Sok játékeszközünk van, sok sporteszközünk van, de ezek az újítások és az új játékok, ezek mindig nagyon... nagyon megfogják a gyerekeket, illetve ilyen nagymértékű még nem, tehát ilyen játékaink nincsenek. Nagyon sok témát dolgozunk fel egy nevelési év során, és mindegyiket be tudják ebbe vonni az óvodapedagógusok ezeket a témákba. A különleges esemény végén a kicsik szófogadóan sorakoztak fel egy közös kép erejéig. Úgy tudjuk, hogy az ebéd után pedig kimerülten látogattak el Álomországba.